Sziasztok! Akkor folytassuk azt a kirakást, amelyiket az előbb abba hagytuk, vagyis amelyikben a szeretett személynek a gondolatait, érzéseit néztük meg, és most folytassuk tovább. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy mit forgat a fejében a jövővel, az ő jövőjével kapcsolatban. Tehát milyen jövőbeli tervei vannak, mire gondol ő a jövőbeli vágyakkal, tervekkel kapcsolatosan, tehát mi az, ami az ő jövőjével kapcsolatos, amit megtudhatunk ebből. Mit tudhatunk meg az ő jövőbeli gondolataival kapcsolatban? Mit tudhatunk meg az ő terveivel kapcsolatosan? Kijött ugye az örvendezés, az utazás, a lelkész, a katonatiszt és a betegség. Hát a gondolatai szintjén néhány lap ismétlődik. Tehát a jövőbeli terveivel kapcsolatosan egyrészt szeretné, hogyha a munkájával valami pozitív dolog történne. Tehát, hogyha megszűnne már a munkájában ez a betegség, ez a munkanélküliség, ez a akadályoztatás, bármi, ami ebben van, ha a munkájára vonatkozik. De ugye az eleje, viszont a sornak az eleje, az örvendezés és az utazás a lelkész felé, az azt jelenti, hogy egy mély lelki utazáson vesz részt, és azt szeretné, hogyha ez egy kicsit vidámabb lenne. Azt szeretné, hogyha ebben ő jobban el tudna mélyedni, illetve, hogyha valamennyivel közelebb jutna ahhoz a megoldáshoz, amit ő ettől remél. De lássuk, hogy mit jelent itt az örvendezés. Mi az, aminek ő örvendezne? Vagy mi az itt a gondolataiban ez az örvendezés? Mi az örvendezés az ő gondolataiban? Kijött rá a váratlan öröm, az ellenség és a reménylapja. Hát ő annak örülne, hogyha úgy változnának meg jelenleg a dolgok hirtelen, ilyen varázsütésszerűen, hogy amit ő remél. Tehát az ő reményeinek megfelelően eltűnnének a problémák, és előjön a naív gyerek, aki még mindig hisz a télapóban, és azt hiszi, hogy csak úgy megszűnnek a dolgok, megszűnnek a problémák, és holnap úgy ébredünk, hogy minden szép és jó, és ezért nem kellett semmi más csinálni, csak aludni egyet, meg bulizni, meg haverkodni, és kész. Tehát ez egy ilyen naív gyerekes hozzáállás, de lássuk, hogy mit jelent itt az utazás. Mit jelent itt az utazás az ő jövőbeli terveivel kapcsolatosan? Mit jelent az utazás a jövőbeli terveivel kapcsolatosan? Kijött rá a levél, a szomorúság és az üzenet. Nagyon hangsúlyos nála a kommunikáció, nagyon nagy jelentőséget tulajdonít neki, és főleg annak, hogy ez a szomorú kommunikáció az változzon, és egy sokkal nyíltabb, egy sokkal jobb irányba induljon el. Kivel van ez? Megkérdezem, hogy kivel van ez a szomorú kommunikáció, vagy mi ez ami itt nála a terveiben szerepel.
Kivel van itten szomorú kommunikációja? Az ő otthonában van. Kijött rá a halál, az özvegyasszony, a bíró és a házlapja, és ez az ő otthonában van ez a szomorú kommunikáció, aminek ő szeretné, hogyha csak így vége lenne. Szeretné, ugye a halállapjával itt is egy gyökeres változást jelöl, és az idős nővel kapcsolatosan, ugye ha te vagy az idősebb nő, akár te is lehetsz, majd később rákérdezünk, de jelenleg csak az ő általános terveit kérdezzük meg. Kérdezzük meg még azt itt, hogy mit jelent itt a katonatiszt, tehát hogy ez itt a munkát jelenti, vagy a távolságot. A távolságot jelenti. A szerelemre vonatkozik, mert ugye kijött rá az állandóság és a szerelemlapja, tehát itt nem a munkával, hanem a szerelemmel kapcsolatos, a szeretet érzésével kapcsolatos. Tulajdonképpen azt is jelenti ez a dolog itt, hogy ez a távolság, ami az ő szerettétől van, kettőjük között, az őt nagyon megviseli, lelkileg is, és lehetséges, hogy testileg is nagyon rossz hatással van rá. Jó, akkor most fogjuk megkérdezni, hogy veled kapcsolatosan milyen tervei vannak. Veled kapcsolatosan tervez-e valamit, és ha igen, mit tervez konkrétan veled kapcsolatosan? Mert itt azért megjelent, hogy sok mindenben, de gyerekesen, naívan gyerekesen, várja, hogy megváltozzon, de ő mit tervez veled kapcsolatosan? Láttuk, hogy kijött, hogy a legeslegutolsó lapoknál kijött a szerelem és a szerelmes nő az előbb, tehát azért nagyon sokat jelentesz neki, de mit tervez veled kapcsolatosan a következő 1-2 hétben? Mi az, amit veled kapcsolatban tervez? Mit tervez veled kapcsolatban? Mit tervez veled kapcsolatban? Kijött a szerencsétlenség, az özvegyember, a pénz, a katonatiszt és az ellenséglapja. Hát itt én azt gondolom, hogy ő teljesen tehetetlennek érzi magát, abszolút szerencsétlennek, abszolút lúzernek, központi helyen szerepel nála a pénz, az, hogy távolság van köztetek, az, hogy van valaki, aki állandóan beleszól a ti kapcsolatotokba. Úgyhogy a veled kapcsolatos terveit ezek a fő gondolatok határozzák meg. De lássuk, mit jelent itt a szerencsétlenség. Mit jelent itt a szerencsétlenség az ő veled kapcsolatos gondolataiban, terveiben? Mit jelent a szerencsétlenség? Hát azt jelenti... Kijött rá ugye a látogatás, a tolvaj, a kevés pénz, a veszteség és a remény lapja. Mint az előbb is mondtam már, valószínűleg nem nagyon tud összejönni mostanában a találkozás, állandóan történik valami, állandóan van aki, vagy valaki, vagy van ami, meghiúsítsa a találkozásotokat, vagy legalábbis, ha nem hiúsul meg, akkor is elég szerencsétlenül alakul.
De a lapok alapján én azt gondolom, hogy azért ő ott titkon mélyen, mert elég sokat kellett előtte kihúznom, de ő benne titkon mélyen azért ott van a remény, hogy talán mégiscsak összejön. De nagyon mélyen van ez elásva. Lehet, hogy még ő magának sem akarja elismerni, hogy mennyire nagyon reménykedik ebben a dologban. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a katonatiszt a veled kapcsolatos jövőbeli terveinél. Mit jelent a katonatiszt? Mit jelent a katonatiszt a jövő terveinél? Kijött rá a hamisság, a bosszúsága, az utazás, a váratlan öröm és a levél. Hát azon gondolkodik, hogy összefüggésben ugye az előbbivel, hogy ő szeretne találkozni veled, de sosem jön össze, és itt nekem az jön, hogy ő azon gondolkodik, hogy kitalál valami hazugságot, hogy ő hogyan utazzon el, hogyan tudja ezt mégis megvalósítani. Nagyon reménykedik abban, hogy tud egy olyan, tehát jön neki egy olyan ötlete, egy olyan hirtelen ötlete, amivel ő tulajdonképpen ezt a akadályozó tényezőt, ezt ő le tudja győzni. Érdekes gondolatok, de minden esetre egyértelműen az a veled kapcsolatos gondolata, hogy találkozni és beszélni szeretne veled, és leküzdeni ezeket az akadályokat, és a lényeg, hogy még benne él a remény. Jó, akkor lássuk, hogy mi lesz ebből. Nagyon, nagyon jó, hogy ő végül is legalább tervez, de lássuk, hogy lesz-e belőle valami. Hogyan fog alakulni a következő 1-2 hét a néző és ő szeretett személyek között? Lesz-e, mi lesz ténylegesen, a jelenlegi energiák alapján ténylegesen milyen dolgok várhatók közöttük a következő 1-2 hétben? Milyen energiák, milyen dolgok várhatók a következő 1-2 hétben? A következő 1-2 hétben milyen dolgok várhatók? Ugye kijött az üzenet, az ajándék, a betegség, a remény és a tolvaj. Én ezek alapján azt gondolom, hogy sok útoknál előfordulhat, hogy beszélgetés, kommunikáció, az lesz. A kommunikáció során számba veszitek, vagy felidézitek azokat a régi, szép, közös élményeket, de azt is szóba kerülhet, hogy miért van ez a kapcsolat ilyen állapotban, amilyenben van, hogy nem túl jó állapotban, mi ennek az oka. És hát így a lapok alapján én azt mondanám, hogy ennek a számbavétele azért nem lesz túl vidám és felvidító eredménye, de mindjárt rákérdezünk. Rákérdezünk arra, hogy mit jelent itt az üzenetlapja, mire vonatkozik, milyen kommunikációra gondol. Itt mi lesz itt tulajdonképpen? Kijött rá ugye az örvendezés, az özvegyember, a bosszúság, az veszteség és a szerelmes nő, és itt azt gondolom, hogy a szeretett személy nagyon szeretné ezt a kommunikációt, nagyon magányos nélküled, de
de nagyon sokat mérgelődik magában, amiatt, hogy te nem vagy az élete része, és nem biztos, hogy ez jó hatással lesz a kommunikációra, és nem biztos, hogy emiatt úgy jön össze ez a kommunikáció, ahogy jöhetne, ahogy a jelenlegi energiák erre lehetőséget adnak. Mert azért azt tudni kell, hogy ha most így látszik, hogy lehetőség van a beszélgetésre, ettől függetlenül, ha például a másik személy állandóan azon kattog agyban, hogy úgysem jön össze, úgyis közben jön valami, tudom, hogy úgyis úgy lesz, akkor úgy lesz. Tehát ezt mondják ugye önbeteljesítő jóslatnak, de valójában ő behívja ezt az energiát, ami megakadályozza. Lássuk, mit jelent itt a betegség lapja, mire vonatkozik itt a betegség lapja, mit jelent itt a jövőbeli eseményeknél. Kijött a lelkész, a találkozás, a szerencsétlenség és a szomorúság, és ez megint azt mondja, hogy a lehetőség az itt van. Benne van a következő 1-2 hétben annak a lehetősége, hogy találkozzatok. Nagyon mély lelki szinten ez valószínűleg néhányatoknál meg is valósul. Esetleg még tüzes álmok formájában is, viszont mivel csak így valósul meg, ezért ez mégiscsak egy szomorúsággal jár, és mindkettőtök számára szomorúsággal jár, nem csak a tiéd vagy a te számodra, hanem az ő számára is ez egy nagy szomorúságot jelent. Megkérdezem még a tolvajt, hogy mit jelent itt a tolvaj? Mit jelent itt a tolvaj? Tolvaj mit akar elvinni? Kijött rá a levél, a katonatiszt, a gyermek, a bíró és a szerelem lapja. Hát itt ez a tolvaj arra enged engem következtetni, hogy olyan döntéseket fontolgat magában az illető veled kapcsolatosan, ami veled vagy nélküled. Újra kezdjétek, vagy nem, mivel hogy állandóan meghiúsulnak a dolgaitok, állandóan közbe jön valami, és ebbe ő kezd belefáradni, a reményei is kezdenek eltűnni, és itt a bíró és a szerelem lapjával én nekem inkább így mondom, hogy gyermekbíró szerelem lapjával, tehát én nekem inkább az jön, hogy melyiket válasszam dolog, és sok esetben nem a szerelmet fogja választani, akkor így mondom. Tehát, ha ilyen helyzetbe kerültök, akkor a lapok szerint az a legvalószínűbb folytatás, hogy ne ringassátok magatokat hiú reményekbe, hiú ábrándokba, mert itt nagyon nehéz, nagyon kicsi annak a valószínűsége, hogy itt hirtelen nagyon kiderül az ég, és csodás dolgok történnek. Akkor ennyi az, amit megtudhatunk az ő következő lépéseivel kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogy megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és az idegen nyelvű nézőknek, akik idegen nyelvű felirattal nézik, nekik a szövegben egy külön leírást rejtettem el, úgyhogy kérem szépen, hogyha lehet, akkor nézzék meg.
Köszönöm szépen mindenkinek a nézést, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!